augusztustól be tudjuk vezetni 2 csapatnál a Polar rendszer használatát. Ez óriási lehetőség számunkra. Hát alapvetően ugye a kardiális terhelést mutatja. Ezt szeretnénk majd edzésen is, mérkőzésen is használni, valamint az egyensúlyi állapotukat is meg tudja mutatni ugye a különböző edzésnapok után. A játékosoknak a terhelése a mérkőzésen elég nagy intenzitású, tehát az alatt a kb. 35-40 másodperc, amíg a jégen vannak a meccs során, elég magasra megy a pulzusuk, és nagyon fontos nekünk az, mint száraz edzés szempontjából is, hogy megtanítani azt a pulzust, úgymond visszamenni egy nyugalmibb állapotba, amivel utána a következő sorcseréjükre vissza tudnak menni, és meg is magas szinten tudnak teljesíteni. És ez nekünk a Polar egy visszajelzést fog adni arról, hogy az edzés munkánk során hol érjük el azt a magas pulzuszónát, illetve hogyan állunk abban a tervünkben, célunkban, hogy visszaépítsük szépen azt a pulzus egy nyugalmasabb állapotba, és ez alapján tudjuk egy kicsit még jobban egyénileg, illetve specifikusabban végezni a képzéseinket.